Az első nap délutánja az utazásé volt. Az utazásnak egy jellegzetessége fordult elő, hiszen előző nap tört ki a konfliktus, és így délfelől elkerülte repülőnk Izraelt, és így időben is és térben is hosszabb lett az út. Első nap tehát az utazásé és a szállás elfoglalásáé volt. A második nap a főváros, ahová meg is érkeztünk a repülővel, látogatása volt, és fölmentünk a római romokhoz. A 6000 fős római kori színházat látjuk ott, ősi római városban néztünk meg sok mindent a városból. Jellegzetessége a Jordániának és így Ammannak is a vízhiány, ugye sivatagos ország, hetente egyszer van állítólag csak víz, és akkor lehet feltölteni, hogy teljesen-e vagy csak részlegesen, nem tudom, azokat a víztartályokat, amik a házak tetején találhatók. Ezért aztán tulajdonképpen nem javasolt európai embernek a jordániai vizet ivásra használni. Az első napot tartozott még Dzseras meglátogatása is, ez Ammantól északra helyezkedik el. Itt a látványosságok megint csak római korból származnak. A legfontosabbak itt a Hadrianus Viatali, a Zeus templom, északi színház, az ovális fórum, amely oszlop sorral látható, az Artemis templom, az északi kapu, a Cardo Maximum, a déli kapu, déli színház, és innen már aztán visszamentünk a szállodába. A harmadik nap Mabada, Nebo-hegy, Kerak volt, és Petrába értünk, ahol a második szállásunk volt. Madaba városában Szent György templom padlóját páratlan 2 millió mozaik darabból álló, a Szentföldet ábrázoló térkép díszíti. Tovább utazás az 1000 méter magasan fekvő Nebo-hegyhez. Nebo-hegynek nevezetessége az, hogy innen pillantotta meg Mózes a Szentföldet, az ígéret földjét és a Holdtengert is. Mózes emlékére templomot emeltek. II. János Pál pápa is meglátogatta Jordániát, az ő emlékére is emlékművet állítottak. Innen Kerakba utaztunk, 930 méterrel a tengerszint felett fekszik Kerak. Egy vár látható ott, a keresztes lovagok vára, ahonnan csodálatos kilátást nyílik a Holdtengerre is, Jordán völgyre, és innen aztán Petrába utaztunk. A negyedik nap reggeli után gyalogos városnézésre indultunk Petrába. Petra, görögül szikla. A sivatag sziklái között megbúvó egykori karavánközpont egy arab néptől, a nabateusok virágzó fővárosa volt. A 7. századtól hanyatlásnak indult, elnéptelenedett,
és csupán a beduin pásztorok tudtak létezéséről. Utolsó európai látogatói a keresztes lovagok voltak. Petra 1985 óta az UNESCO kulturális világörökségi helyszínének egyike. A városba vezető mély és szűk úgynevezett szikszurdok 1600 méter hosszú, egyes helyeken mindössze 2 méter széles, meredek falai pedig 80-90 méter magasak. A sziklák között fakadó patak vize, amelyet legendák szerint Mózes fakasztott egyetlen bozütéssel, vízvezetékeken vezették be a városba. Petra időszámítás előtt 200 és időszámítás után 300 között érte virágkorát. Egyedi építészeti stílus teremtve a nabateusok a kőfalakból faragták ki elegáns, monumentális épületeiket, templomaikat, fürdőiket, lakóházaikat és sírboltjaikat. A sziklák között fakadó patakvizét felszíni és föld alatti csatornákból és víztárolókból álló rendszerrel vezették a városba. A római birodalom időszámítás előtt 64-ben hatalma alá vonta. Megtámadva a nabateusok földjét, egészen Petráig nyomult előre. Róma vazalusává lettek, de belső autonómiájukat és függetlenségüket még közel 200 éven át megőrizték. A városnak mintegy 20 000, 30 000 lakosa lehetett. A hanyatlás következett, Petrától északra eső karavánutak nyíltak meg, és élénkülni kezdett a szárazföldi szállítással szemben alternatívát jelentő tengeri forgalom. Petra kereskedelmi kapcsolatai leépültek, bár a város korábbi tekintélye megkopott, építészetileg ez idő alatt is fejlődött. Ekkor épült a római színház, az oszlopokkal határolt út, a diadalívek, új fürdők. Az építkezéseknek aztán vége szakadt. A keresztény vallás terjedésekor honosodott meg az a legenda, miszerint a Kánaán földjének keresése közben Mózes és népe áthaladt ezen a területen. Mózes egy rejtett völgybe vezette őket, forrást fakasztott a sziklából, fivére Áron itt halt meg, és itt temették el a hegy tetején. Így kapta a Petrába vezető déli völgy a Vadi Músza, Mózes völgye elnevezést. 2 nagy földrengés pusztította a várost 363-ban és 551-ben. A 7. századi arab hódítás 663-ban elűzte a városlakókat, és Petra egykor ragyogó építményeinek jelentős részét lerombolt. 1517-től 18-ig az egész Közel-Kelet oszmán fennhatóság alatt állt. A keresztes háborúk után az 1800-as évek idejéig egyetlen európai sem jutott el Petrába. 1812-ben Johann Ludwig Burckhardt, svájci felfedező és arabista, volt az első, aki csaknem feledésbe merült város újra ismertté tette.
100 évvel később, 1916-ban az első világháború alatt a brit katonai érdekek szolgálatában itt harcoló arábiai Lawrence, meg is filmesítették a 60-as években, összekötő feladatot teljesített a török uralom ellen fellázadt arab törzsek között, kiképezte őket és kiűzte a törököket. Ebben az időben látogatott el Petrába is. Azt írta Petráról, hogy Petra a világ legcsodálatosabb helye, csak akkor tudjátok meg, mihez hasonlít, hogyha oda mentek és megnézitek. Petra régészeti feltárása a 20. században, az 1920-as években vette kezdetét. Az első ásatások 1929-ben kezdődtek, 1954-ben folytak tovább, nagyobb lélegzetű feltárási munkálatok. 1993 és 2002 között újabb ásatási hullám vette kezdetét. Összességében a város mintegy 12 négyzetkilométeres területének 1%-a tekinthető feltártnak. A modern turizmus az 1930-as években kezdődött, ekkoriban épültek az első szállodák. 1968 és 85 között a Jordán kormány kiköltöztette a területről a beduin törzs lakóit. Egy részük éppen Petrában dolgozik manapság idegenvezetőként. A város csodáit látni vágyók számát tovább növelte, hogy a romváros 1985. december 6-án kulturális világörökségi státuszt kapott. 1989 után újabb hatalmas turistáradat érte Petrát, mégpedig Steven Spielberg nagy sikerű filmsorozatának harmadik Indiana Jones és az utolsó keresztes lovag című epizódja hatására, melynek záró jelenetét a Szik szurdokban és a fáraó kincstáránál forgatták. A film megsokszorozta Petra ismertségét Amerika és Európa szerte. A Szik bejárata előtt egy látogató központot létesítettek, és sorra épülnek a modern szálláshelyek, luxus szállodák. A rekordév a 2000-es volt, amikor kereken 1 millió turista kereste fel Petrát. 2007. július 7-én a világ 7 új csodája közé választották. Vallása életére jellemző, hogy a nabateusok több isten hívők voltak. A látnivalók. Wadi Musa, Mózes völgye, a völgy homokkőből épült fel, a sziklákban található ásványi anyagok a kőzet felületén kicsapódtak, és különböző színűre festik. A domináns rózsaszín, vöröses színt a vas, a sárgát a kén, a zöldet a réz, a fehéret az agyag, a szürkét és a feketét a magnézium váltja ki. Ahol sziklás völgy kiszélesedik, 34 monumentális és 600 egyszerűbb sírt, továbbá sziklába vájt lakóházakat és oszlopos szabadtéri szentélyeket, áldozati helyeket alakítottak ki. A városban mintegy 800 történelmi emlékmű található. A területen nagyon régóta működnek kőbányák,
A nabateusok újítása az volt, hogy a kőfejtés után visszamaradt üregekben kamrákat és homlokzatokat formáltak ki. A homlokzatokat felülről kezdték kialakítani. A kincses ház a Szikszurdok végénél áll, a leghíresebb petrai építmény, 40 méter magas, 25 méter széles, hellenisztikus stílusú Fáraó kincstára nevű impozáns színpadi díszletre emlékeztető homlokzata. Tetején egy urna áll, a teljes építmény nagyszerű állapotban maradt fenn, kivéve az urnát, amely szétesett, amikor a beduinok abban a reményben, hogy megszerezhetik a fáraó elrejtett kincsét, rálőttek. A szik ajzata egykor mélyebben lehetett. Petra nem csupán a nagyszabású sírok városa volt, központjának szűk utcái mentén valaha százával sorakoztak a kicsi lapos tetejű üzletek és lakóházak. Ezek rég elporhattak. Ezek a szikla paradványok, amik a városban láthatók, egyrészt lakásokat rejtettek, másrészt pedig temetkezési helyeket és szertartásoknak a tartására való helységeket alkottak. Szerintem több száz busz érkezett a látogató központba, és ömlött a nép. Az arabok erre az invázióra ráépültek, rengeteg árus látható végig az út mentén, aztán felajánlják a teve használatát az utazáshoz, ezen kívül összvérek és szamarak is vannak, amiket hát főleg gyerekek vezetnek, jó pénzért lehet hát kényelmesebbé tenni ezt a nem rövid utat, ami több mint 20 kilométer oda-vissza. A második nap Akabába utaztunk. Akaba a legdélebbi pontja Jordániának, a Vörös-tenger partján helyezkedik el. Itt lehetett választani, hogy egész nap a szállodák szolgáltatásait veszük figyelembe, igénybe, vagy pedig elmegyünk egy hajó kirándulásra, ahol hát sznorkeles búvárkodásra is volt lehetőség. Ez volt tehát az akabai program. Akaba a Vörös-tenger partján van, és most érdekes módon, annak ellenére, hogy az egyik legnagyobb kikötő Akabában volna, most nem voltak hajók, hiszen a izraeli háború miatt hát elkerülték ezt a vidéket. Akaba tulajdonképpen búvárparadicsom, tehát nagyon sokan abból élnek ott, hogy a búvárokat szolgálják ki eszközökkel és vezetésekkel. Ezen a részen tulajdonképpen 4 ország határát lehet látni. Jordániával szemben ott van Izrael, tőle délre Egyiptom, délkelete Szaúd-Arábia. 6. nap a Wadi Rum sivatag volt a program. Ez az egyetlen vörös homokkő sivatag a közel-keleten, hatalmas terület, óriási üzlet.
több mint 200 sátortábor van ezen a részen. A turistákat fogadja szállodaszerű luxus kivitelben. Ebben a sivatagban képezte ki a lázadó arab törzseket Lawrence főhadnagy, angol katonatiszt. Az első világháború idején, a világháború végén ezredessé léptették elő. Összegyűjtötte, megszervezte a lázadó arab csapatokat, kiképezte őket, és az ő segítségükkel kiüldözte a török csapatokat Jordániából. Ugyanis az első világháború végéig a török megszállás alatt állt Jordánia. A sivatagon keresztül egy vasútvonalat is épített a török hadsereg. A hadsereg munícióját és embereit volt hivatott szállítani. Ez a mai napig is megvan, vagy részben megvan. Most már csak turisztikai célokat szolgál, nosztalgia kirándulásokat lehet tenni ezen a régi vasútvonalon, régi mozdonyokkal és vagonokkal. A homok és kősivatagot jeeptúrával jártuk körbe, fantasztikus szikla alakzatokat láthattunk, hogy hogyan képződtek ezek a szikla alakzatok. Ezt a helyi idegenvezető bemutatta 2 perc alatt a több millió éves folyamatot, ahol elöntötte a tenger a homokot, a szél betemette, aztán újra jött a tenger, újra betemette a homokot, és végül egy földrengés alakította ki azokat a szikla alakzatokat, amiknek zömét most is láthatjuk, és a szél alakította, formálta, válta ezeket a sziklákat. Turisztikai felhasználása mellett még bányászatra is használják, sokféle ásvány létezik a homokkőben, szépen rétegezettek ezek a szikla alakzatok. Innen mentünk át a Holt tengerhez, ahol nagyon szép szállodában szálltunk meg. A Holt tenger egy egyedülálló, tulajdonképpen tó, lefolyástalan tó, 430 méterrel a tengerszint alatt a Föld egyik legmélyebb pontja. Érdekessége, hogy a víz utánpótlás zömében a Jordán folyóból származott. A Jordán folyót azonban a felsőbb szakaszain öntözésre használják, és így nagyon lecsökkent a vízhozama. Ennél fogva nem pótolja a vízhozam az elpárolgott vízmennyiséget. Így évente 1 méter vagy kicsivel több mint 1 méterrel süllyed a vízszintje a Holt-tengernek. Ezt táblákon jelezték, és a szállodánk valamikor a
Holtenger partjára épült, most viszont hát több száz métert kell sétálni a Holtenger partjához, ha az ember fürödni szeretne. A fürdés is nagyon izgalmas, érdekes, mert háromszor olyan sós a vize, mint a tenger, ezért a felhajtó ereje óriási. Úszni szinte nem is lehet benne, hanyatfekve lehet füröcskézni, és arra kell vigyázni, hogy az ember szemébe ne menjen, mert a sós víz nagyon marja a szemet. A 7. nap bibliai területre mentünk, Betániába. Keresztelő Szent János feltételezhetően ezen a helyen keresztelte meg Jézust. Itt persze, mivel a konkrét adatok nincsenek a pontos helyét illetően, többen is pályáztak erre a címre, hogy a Betánia, a keresztelés helye hova tartozzon. II. János Pál pápa látogatása alkalmával úgy ítélte meg, hogy ez Jordániához tartozó. Itt minden felekezett templomot emelt, és minden felekezett tulajdonképpen ezt az eseményt, a Jézus keresztelését megünnepli, illetve számon tartja. Mi egy görög-keleti templomba tudtunk látogatást tenni. Utolsó nap újra Ammanba tettünk sétát, és az utolsó ebéd is Ammanban történt. Ott láttuk azt is, hogy hogyan csinálják ezeket a vékony, nagy, lapos, kenyérszerű lepényeket. És a repülő némi késéssel újra megkerülve Izraelt, hazahozott bennünket. Néhány dolog Jordániával kapcsolatban. Vallásról már esett szó, alapvetően iszlám ország, de tolerálja az összes más felekezeteket is. A közlekedés a városokban igen kaotikusnak tűnik, nincsenek felfestett sávok, annyi sávban közlekednek az autók, ahányan elférnek egymás mellett. Balesetet nem láttunk, tehát nagyon figyelnek egymásra, és hát roppant zsúfolt a forgalom. Állítólag Jordánia a Közel-Kelet legbiztonságosabb országa. Ennek egyrészt az a feltétele, hogy a rendőri jelenlét az eléggé biztosított volt, sok helyen lehetett látni rendőrposztokat. Másrészt pedig a vallásosságuknak köszönhető. Ez nagyon vallásosak, naponta 5-ször van ima, kis tornyocskák vannak a házak tetején, ahonnan hát hangszórókon lehet hallani a muezzin hangját. Nagyon finom a jordán konyha, nagyon ízletes, európai szemmel is jónak mondható. Alapvetően csirke és birka hús különböző rizs feltétekkel, és hát a fene tudja, hogy még mi mindennel, de nagyon jó és ízletes a konyhájuk. Mindenhol
Európa szintű ellátásban részesültünk. Az étkezés svédasztalos rendszerben történt általában, reggeli és vacsora formájában. Ebédet hát fakultatív módon különböző éttermekben vagy utcai árusoknál lehetett. Az ivóvízzel óvatosan kell bánni. Egyes vélemények szerint még fogmosásra sem ajánlatos használni. Semmi problémát azonban nem tapasztaltunk. Kaptunk mindig a szállodában fejenként egy-egy üveg vizet, és a külön buszunkon is mindenki számára biztosítva volt egy-egy palack ásványvíz.